Az elmúlt évtizedekben számos olyan projektben vettünk részt, amivel tovább mélyültek ismereteink az erdőben zajló folyamatokról. Most is fut egy ilyen nemzetközi projektünk, a biológiai sokféleség védelmét és gazdagítását célzó Interreg Biosphere Research projekt, amely a Pilisi Bioszféra Rezervátum területén zajlik. Ennek a terepi munkálatait és személyes tapasztalatait szeretnénk bemutatni nektek Gecsei Alexandra Szandi, illetve Frank Péter Peti kollégánkkal. Szandi, Peti, ti a munkátok során szinte folyamatosan az erdőben vagytok. Mi a feladatotok ebben a projektben? Mi ez a projekt egyáltalán? A projekt célja a Pilisi Bioszféra Rezervátum örökedő üzemmódú területein a lépőkő elmélet szerint meglennének a különböző méretű, kvázi élőhelyszigetek. A legnagyobb területi kiterjedéssel a faanyag termelés nem szolgáló üzemmódú erdőrészletek teszik ki. Ezek több hektár, akár több 10 hektáros területek is lehetnek, ezek nyilván az örökerdőkön kívül lévő erdőrészletek. Ezután a kíméleti területek, melyek pár 10 hektáros területek, ezek az örökerdő üzemmódú területeken belül helyezkednek el. Ezután pedig maga a faegyed szintjén lévő élőhelyek, ezek a habitatfák, illetve a holdfák. A mi feladatunk 16 000 darab habitatfa kijelölése, közel 9000 hektáron. A habitatfák lehetnek idős, böhöncös fák, vagy valamilyen mikroélőhelyekkel rendelkezőek, mint például az odvak, különböző sérülések, deformációk, epifittonok, mint a gombák, mohák például, vagy pedig lehetnek ritka elegyfajok is. Az általunk kijelölt fák örökre benn maradnak és fontos élőhelyet biztosítanak, haláluk után is hordfaként fognak funkcionálni. Tudományos szempontból az is nagyon fontos, hogy minden fa egyedi azonosítót kap, és az adatait rögzítjük, így lesz egy hatalmas digitális adatbázisunk a Pilisi Bioszféra Rezervátum örökerdő gazdálkodása kezelterületein lévő felvett habitatfákról és a mikroélőhelyekről. Szerintem ez egy nagyon jó és minden szempontból hasznos projekt, remélem idővel rutinszerűen beépül a habitatfák ilyen mértékű kijelölése az összes hazai erdőgazdálkodónál. Ha a napi terepi munkátokat nézzük, akkor hogyan alakul egy napotok? Az adott erdőrészletben felkeressük a habitatfákat, azoknak a térképi pozícióját, illetve a fafajukat, a méreteit, rajtuk található mikroélőhelyeket rögzítjük, továbbá minden erdőrészletben megbecsüljük a holdfának a mennyiségét, mind a fekvőnek, mind pedig az állónak. Minden terepi munkát úgy kezdünk meg, hogy előtte a kerületvezető erdésszel is egyeztetünk, szemléletet váltunk, innentől pedig önállóan haladunk. 8 órában dolgozunk, ha az időjárás engedi, akkor minden hétköznap kint vagyunk. Reggel közösen megyünk ki a terepre, aztán szétválunk, és mindketten külön erdőrészletben dolgozunk. A területeket szisztematikusan járjuk be, terepen felvesszük a fák adatait, telefonos alkalmazásban, mint a fafaj, az átmérő, a fán található mikroélőhelyek, a GPS koordináták és egyéb megjegyzések, valamint rögtön meg is jelöljük őket kék H betűvel. Sok fáról fotódokumentáció is készül, ezeket az esős napokon szoktuk rendezgetni, a fák egyedi azonosítójához rendelve. Ha végzettségeteket nézzük, akkor ez ugye eltérő. Milyen tanulmányokat folytattok, és ez a mostani munka, ez hogyan épül be a ti szakmai életetekbe, a tudományos életetekbe? Én erdőmérnökként végeztem a Soproni Egyetemen, és ami ebben a projektben érdekes, hogy nem csak amiatt lehet, vagy érdemes erdészeti beavatkozást végezni, hogy a faanyagot megfelelő minőségben állítsuk elő az erdőben, itt sokkal tágabb a fókusz. Például amikor egy fontos mikroélőhelyet, például egy harkályútot hordozó faegyed nagyon elnyomott pozícióban van egy adott állományban, akkor a faegyed felvételénél megjegyzésbe ki tudjuk azt emelni, hogy annak a habitatfának a közeljövőben igenis szüksége van arra, hogy levegyenek felőle vagy mellőle egy-két fát, ami meghosszabbítja a habitatfa életét, így sokkal tovább marad az odú használatban. Mert ha nem segítünk egy ilyen helyzeten, akkor a habitatfa hamarabb elpusztul, majd álló, majd fekvő holdfa lesz belőle, ami szintén nagyon fontos, de maga az odú az elveszíti az eddigi funkcióját. Én idén fogok végezni, mint természetvédelmi mérnök Gödöllőn. Teljes mértékben természetvédelmi szemlélettel rendelkezem, ugyanakkor a természetvédelem minden területén elengedhetetlen a gazdálkodókkal történő együttműködés, a közös hang megtalálása. Ebben rengeteget tanultam is, valamint így alaposan megismerhetem a természetvédelemmel integrált erdőgazdálkodást is, az örökerdő üzemmódot.